Sziasztok! Megnézzük, hogy hogyan van a szeretett kedves, mi újság vele, mit lehet tudni róla, gondol-e rátok, hogyan érez-e egyáltalán valamit irántatok. Ezt most így kollektíven megnézzük, de tudjátok, ugyanezt lehet kérni személyesen, a link a leírásban. És akkor meg is kezdünk, megnézzük, hogy mit tudhatunk meg a szeretett kedves jelenlegi helyzetéről, a gondolatairól, a körülményeiről, mi van vele, mit tudhatunk meg. Hát az utolsó lap nem ez jön ki, akkor azt mondtam volna, hogy hát ez a személy ez rendkívül jól van, mindene megvan, teljesülnek a kívánságai, a vágyai, a sors az ölén hordja, a kebelén hordja. Hát azért az utolsó lappal azt mondom, hogy nem annyira, bár vannak jó dolgok is az életében, kétségtelenül, viszont a reményeivel kapcsolatosan lehetséges, hogy időnként arra gondol, hogy túlzóak a reményei, vagy olyan reményeket táplál magában, aminek semmi esélye, szerinte, és középen pedig a vágy jelent meg. A vágy, aki viszont valami elérhetetlen távolságban lévő dologra fókuszál, vagy személyre, azt ugye nem látjuk, hogy kire, de a lényeg az, hogy, mint mondtam, ha nincs az utolsó lap, akkor azt mondom, hogy húha, de jól van ez az ember. Tehát annyira nincs. Úgyhogy megnézzük, hogy mit tudhatunk meg a váratlan örömről, mi történik vele váratlanul, mi az, ami így feldobná, ha nem lennének egyéb körülmények. Mi az, ami ilyen hirtelen éri? Hát úgy látom, hogy újra és újra az jön fel benne, gondolati szinten egyenlőre, hogy jó lenne egy találkozó, vagy mégsem, vagy mégis jó lenne. Szóval ezek a gondolatok, ezek a kérdések, amelyek benne újra és újra előjönnek, teljesen a semmiből hirtelen jut eszébe, és alapjában véve annak ellenére, hogy nem tudja eldönteni, hogy most szeretné ezt a találkozót, vagy nem szeretné, vagy jó lenne ez neki, vagy nem lenne jó, ettől függetlenül úgy látom, hogy erre vágyik. A vágyai erre irányulnak. De akkor mit jelent itt a remény? Erre kérdeznék rá, hogy mi ez a remény, mit tudhatunk meg róla, miben reménykedik. Hát elég nagy változásban reménykedik. Reménykedik abban, hogy sikerül neki megváltoztatni a múltjában azokat a dolgokat, amelyeket ő negatívként élt meg. Lehetséges, hogy vannak olyan szokásai, vagy olyan hitrendszerei, amelyeket most már belátott, hogy azt ő neki célszerűbb lenne megváltoztatni, akár hátrahagyni, és a reményei között ez megjelenik. De ugye, mint mondtam, hogy olyan remények lehetnek, amivel hát nem minden pillanatban ért egyet, és akkor most itt a bosszúságra kérnek szépen, hogy miért van benne ez a kettősség, hogy vannak a reményei, és ezek tulajdonképpen nagyon szép remények, de akkor mi a baj vele? Miért nem érzi azt, hogy ez megvalósítható?
Erre kérnék szépen most a bosszúságnál, hogy miért, mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan. Lehetséges, hogy hogy ezt a reményeit megvalósítsa, ehhez hatalmas áldozatokat kellene hoznia, gyakorlatilag egy teljesen új életet kellene elkezdenie, amire ő egyelőre képtelen. Egyelőre azt éli meg, hogy akkor ő mindent elveszítene, akkor ő mindent feladna, és ebbe ő pillanatnyilag úgy érzi, hogy belebetegszik, tehát hogy ő nem képes. És akkor itt ezt mondjuk ezek a lapok, ezt igazolják, ezt támasztják alá, ami itt van, hogy vannak az életében olyan dolgok, amelyeket bizony hátra kellene hagyni, mert őt ezek fogságban tartják, lekötik, megkötözik, és olyan, mintha ezt felismerni, de pillanatnyilag nem érez magában elég erőt ahhoz, hogy ezt ő végre is tudja hajtani, ezért aztán időnként jól leszítja saját magát, úgymond ítélkezik saját maga felett, és ez a legnagyobb probléma, amikor elkezdjük magunkat szídni, meg bírálni, mert hogy ezt valósítjuk meg az életünkben, a szídást, a bírálatot, hogyha így gondolunk magunkra, ahelyett, hogy csak szimplán arra gondolna, hogy meg kellene változtatni pont ezeket a dolgokat, felsorolja és kész, hogy ezek a dolgok megváltoztatásra várnak, vagy én meg akarom változtatni, inkább így mondanám, és kész. És nem számít, hogy ez most a múltban milyen sérelmekkel jártak, vagy hogy nekem ebben milyen részem volt, vagy a másik személynek, teljességgel lényegtelen, mert amikor azokat előhozzuk újra és újra, azoknak az erejét, vagy energiáját erősítjük azáltal, hogy annak adunk erőt. Ahelyett, hogy annak adnánk erőt, hogy mi mit szeretnénk. Tehát itt a reménynek kellene erőt adni, hogy reménykedek abban, tehát hogy hiszek abban, inkább így mondom, hogy képes vagyok megváltoztatni az életem, képes vagyok boldog lenni, képes vagyok arra, hogy megemeljem a tudatszintemet, ezáltal az egész életemet meg tudom változtatni, vagy a rezgésszintemet, ezáltal akár egészségügyi javulást is el tudok érni, bármennyire hihetetlen. Ez itt kezdődik először a gondolatban, hogyha bármilyen baj van, vagy olyan élethelyzet, akkor erre kell gondolni, és nem azon jártatni az agyunkat, hogy mi hozta ezt létre, nem számít. Tulajdonképpen a jövő szempontjából annyira nem számít, hanem az számít, hogy képes vagyok mást tenni. Jó, megnézzük azt, hogy te hogy jössz ebbe a képbe, gondol-e rád, mit gondol veled kapcsolatosan, mert azt látjuk, hogy alapvetően nagy változásban reménykedik, egy találkozásban reménykedik, amiről időnként azt gondolja, hogy annyira jó lenne, aztán máskor meg azt gondolja, hogy micsoda hülyeség, és vágyik is benne, reménykedik is, és mégis, tehát ott az a nagy bizonytalanság, de most akkor azt kérdezem, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek, erre vagyok kíváncsi, hogy milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak, erre vagyok kíváncsi, mit gondol a nézőről ez a szeretett személy. A múltban úgy tűnik, hogy
ti nagyon jól tudtatok beszélgetni, nagyon, ő legalábbis úgy gondolja, hogy amikor veled beszélgetett, az neki egyfajta nyugalmat hozott, egyfajta biztonságérzetet adott, és vagy legalábbis ő így élte meg. Ugyanakkor, ha arra gondol, hogy hogyan alakult a múlt eseményei, hogyan alakultak, és és hogy ez milyen összefüggésben van az ő családjával, vagy a tágabb értelemben vett családjával, akkor az már nem annyira kellemes gondolat, az eléggé frusztrálja és zavarja őt. És akkor megkérdezem, hogy mi az özvegy férfiról, mit tudhatunk meg, mire jött rá ezekkel kapcsolatban, illetve veled kapcsolatosan, milyen egyéb gondolatai vannak. Úgy látom, hogy te lehetsz az a személy, akivel ő szívesen találkozna, vagy mégsem? Hát igen, szóval így gondolkodik. Minden esetre úgy érzékelem, hogy hiányzik neki a veled való találkozás, de nagyon fél attól, hogy ennek milyen következményei lehetnek. Inkább a következményeknél itt inkább azt érzem, hogy mennyire hatna ez rá olyan módon, hogy még erősebb lenne a szál, ami hozzád köti. Tehát, hogy ő attól fél, hogy ha újra találkoznátok, akkor ez őt még jobban kötné hozzád. És akkor most az ajándékra kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Miért tekinti így ajándéknak mégis? Lehetséges, hogy a múltban volt olyan dolog, amit mind a ketten úgy tekintettetek, hogy ajándék. Úgy néztetek rá arra a dologra, vagy akár a kapcsolatotokra is, hogy ajándék, ami lehet, hogy veszélyes is volt már, úgy értve veszélyes, hogy hát nem egy felvállalt kapcsolat lehetett, hanem mondjuk egy ilyen titkos kapcsolat. Viszont lehet, hogy te, mint néző, ezt úgy élted meg, hogy ez téged a kapcsolatnak az állása, vagy az állapota, az téged elszomorított, hogy nem voltál elégedett vele, hogy többet akartál volna, és talán ez is okozta a múltban az, hogy vitátok volt egymással, vagy lehetséges, hogy voltak olyan dolgok, amelyekben eltért a véleményetek. És akkor most a bosszúságra kérnék szépen. Egyes esetekben, ahol 3-as kapcsolatról lehet szó, ott az is szóba került, hogy aki párkapcsolatban él, akkor az váljon el, és hogy hogyan váljon el, és mit csináljon. És ehhez, hát mondjuk úgy, hogy nem kínálkozott alkalom. Persze, akkor kínálkozik alkalom, hogyha az adott személy abban a kapcsolatban ott a karmikus feladatait megoldotta, és mondjuk veled vannak karmikus feladatai. Tehát, hogy mondjuk te vagy a következő karmikus feladata, mondjuk így. Mert bármennyire is úgy gondoljuk, hogy az életünk az a véletlenek sorozatából tevődik össze, nem így van, eléggé determinált, vannak szabadon választható részek,
vannak különböző alternatívák, amelyeket megválaszthatjuk, de azokat a feladatokat, amelyeket úgy kijelölünk a születésünkkor, vagy kijelölnek a születésünkkor, azokat hát célszerű lenne megcsinálni. Persze abból is van lehetőség kilépni, de az a többnyire az életből való kilépéssel is együtt jár. Ilyenkor szoktak előfordulni hirtelen balesetek és egyebek, amikor az adott személy felettesénye vagy a lelke úgy dönt, hogy ő ebben az életben azt nem csinálja meg, mert például mondok erre egy példát, van egy kapcsolat, és na, az az egyszerűbb, ha azt mondom, hogy borzalmas a kapcsolat, és akkor ráadásul egy férfiról beszélek, hogy borzalmas kapcsolatban él már évtizedek óta mondjuk, vagy nagyon régen, és akkor egyszer csak kirúgják a munkahelyéről is, mondjuk már jóval 50 felett jár, és teljesen elképzelhetetlen számára, hogy most mit kezdjen magával az életbe, és ilyenkor ő nem lát kiutat, és például akkor azt mondja, hogy én nem tudom már megcsinálni azt, hogy ezt a családdal a karmikus feladatomat megoldjam, és akkor kér felmentést, és akkor egyszer csak autóbalesetet szenved, vagy jön a rák, tehát jön egy ilyen betegség, és akkor így megoldják, hogy akkor ő elmenjen gyorsan, vagy amikor mondjuk nem kér, mert az ego túl működik benne, és akkor szoktak öngyilkosságot elkövetni az emberek ilyen esetben például, az nagyon-nagyon rossz, az nagyon-nagyon sérti az egyetemes, az univerzum mély törvényeit, vagy vagy a háttérben húzódó mély törvényeket, és az nagyon-nagyon nagy terheket tesz a lélekre, így az nem ajánlott semmiképpen sem, tehát minden jobb attól, még az egyezkedés is. És akkor megnézzük, mert itt, hogy azt látom, hogy itt mindkettőtök, vagy hát rád gondolva, biztos, hogy lehetett olyan körülmény, hogy egy kapcsolat befejezésével összefüggésben nem értettetek egyet, és a múltban, és talán ez lehetett annak az oka, hogy most éppen nem beszéltek, vagy akire ez igaz, hogy most éppen nem beszélnek, ott az lehet az ok. Az is benne van az okok között. Na és akkor megnézzük azt, hogy ez a szeretett kedves mit érez a néző iránt? Mit érez a néző iránt ez a szeretett kedves? Mit érez a néző iránt? Erre vagyok kíváncsi, hogy mit érez a néző iránt. Milyen érzései vannak. Kitartóan féltékeny, ezt így tudnám mondani, tehát ott van benne a félelem, a féltékenység, félhet attól, hogy esetleg, mint mondtam, hogy neked valaki más bejön az életedbe, félhet attól, hogy neked ő nem elégséges, és keresel magadnak valakit, hátrahagyod magad mögött a múltat, hátrahagyod mindazt, amit, mint az előbb is mondtam, mindkettőtök számára érték volt, és ő ettől nagyon fél. De akkor most a szerencsétlenségre kérnék szépen, hogy ez itt mit jelent. Erről mit tudhatunk meg? Hát igen, azt mondtam, hogy megváltozik benned fél attól, hogy megváltozik benned a szenvedély, az, amivel hozzá közeledtél a múltban, és az érzéseidet valaki újnak adod oda, a mély szerelmedet, és hát ő ettől nagyon-nagyon-nagyon-nagyon fél.
De akkor még a hűségre is kérek. Megint kijött az úgy, hogy lehetséges, hogy van akinek itt, vagy többeknek lehet olyan, hogy itt van egy másik kapcsolata is, amelyet úgy él meg, hogy az akadályozza a kettőtök kapcsolatát, de az is lehet, hogy arról van itt szó, hanem a másik kapcsolatról, de akkor az is lehetséges, hogy arról van szó, hogy az anyagiak hiányát érzi ő, vagy azt éli meg, hogy kevés az anyagi, kevés a pénz ahhoz, hogy közöttetek kapcsolat legyen. Tehát, hogy olyan, mintha ő úgy élné meg, hogy amivel ő rendelkezik, vagy amivel ketten rendelkeznétek, az nem elég arra, hogy ti kapcsolatot hozzatok létre. Ami persze botorság, hiszen ha most így külön elég, akkor együtt meg miért ne volna elég, tehát hogy időnként képesek vagyunk ilyen irracionális gondolkodásra, főleg amikor a kis hitűség és az önbizalom hiány túlteng bennünk. Erre viszont nagyon jók, vagy legalábbis nagyon hasznos, hogyha elkezdünk rajta dolgozni, mert például amikor egy kapcsolatban újra és újra előjön ez, akkor mindkét félben ott van. Mindkét félre igaz, mert valamiképpen azt mutatja a másik személy nekünk, ami bennünk is ott van, legfeljebb nem olyan szembetűnő mértékben, mint ahogy nála látjuk, de pontosan ezért vagy hogy jön a másik személy az életünkbe, hogy benne meglássuk felnagyítva azt, ami nálunk ott van, és picibe, vagy elrejtve, és azért nem látjuk, azon dolgozni kellene, tehát itt javaslom mindenkinek, hogy befelé nézve megnézze, hogy miért nem elég, miért gondolja, hogy nem elég, és itt jön ehhez kapcsolódó belső gyermeksérülés, hogy annak idején vagy a szüleink viselkedéséből következtetett a gyermeki elménk arra, hogy mi nem vagyunk szerethetőek, csak akkor szeret bennünket valaki, ha ezt meg ezt csináljuk, vagy mi azért nem tudtunk soha elég jók lenni, mert mindig a Lacikához hasonlítottak, vagy a Pistikéhez, az unokatestvérünkhöz, vagy akárkihez. Szóval egy csomó ilyen sérülés van bennünk, amiket érdemes lenne feldolgozni, vagy nekiállni, hogy ezzel dolgozzunk, mert hogy ez itt van. De ezek jöhetnek például az ősöktől is, tehát lehetett valamelyik ősünkbe is ilyen sérelem, amit aztán ő továbbadott genetikai vonalon nekünk, továbbadta ezeket a dolgokat, és innentől kezdve nem nagyon tudunk vele mit csinálni, mint az, hogy kiderítjük, hogy honnan ered, és akkor feloldjuk magunkban. Semmiféle olvasás nem pótolja, meg tanfolyamra járás nem pótolja az önmunkát. Tehát az, hogy mi magunk nekiálljunk, és akkor ezt magunkban végignézzük, az csak ilyen pótcselekvés. És én azt tapasztalom, hogy illetve nem csak azt tapasztalom, ezt is olvasom folyamatosan azoktól a tanítóktól, hogy ezt az önmunkát, ezt nem lehet elspórolni, el lehet tolni, akár életünk végéig, de és akkor 70 évesen kell szembenézni, hogy mit nem csináltunk meg 50 évesen, és még lehetett volna 20 jó évünk, ehelyett toltuk magunk előtt, és sírtunk, és jajgattunk. Tehát én ezt javaslom mindenkinek. Itt most nagyon ez jön ebből, hogy, bocsánat, hogy itt megint erre elkalamoztam, hogy itt a pénzhiányra való hivatkozás, meg hogy a házasság vagy egy kapcsolat útban léte, ott mögött valójában a mögöttes szándék az önbizalom hiány, a kis hitűség mindkét fél részéről.
és a tolvajra is kérnék szépen. Ha már érzéseknél tartunk, akkor milyen érzéseknek? Hát a pénzbeteges, a pénz utáni beteges vágy az, amit mondjuk célszerű lenne háttérbe szorítani. Ehhez viszont az kell, hogy legyen hitünk abban, hogyha úgy is alakulnak a dolgok, hogy kevés az anyagiak, és akkor ugye itt is ez jött ki, tehát valahogy itt ez összefügg azzal, hogyha kevés az anyagiak, de azért az égiek, a teremtő megsegít bennünk, és pont annyit is pont úgy ad, amennyire szükségünk van, hát nem biztos, hogy az szerinte szükség, az a mi kívánságainkkal egyezik, de ez a lényeg, hogy engedjük meg neki, hogy ő, mármint az égieknek, hogy annyit adjanak, amennyi szerintük szükséges. És fogadjuk el ezt is, ne reklamáljunk. Itt szerintem nála is ez lehet a háttérben, hogy nem akarja elfogadni azokat a tényeket, amelyikkel neki szembe kellene nézni. Nem akarja, túl nagy az egója, inkább így gondolom. Túlságosan büszke, túlságosan én központú, nincs benne meg a hit, az a hit, ami kellene ahhoz, hogy elfogadja a teremtő akaratát. Na de megnézzük akkor, hogy hogyan változik a kettőtök kapcsolata, illetve fog-e a következő néhány napban, egy hétben ez a szeretett kedves a néző felé közeledni, fog-e tenni valamilyen lépéseket, vagy gondolatban, vagy szóval, hogy mit szándékozik tenni vele kapcsolatban, mire vágyik vele kapcsolatban, és tesz-e a vágya megvalósítása érdekében. Erre vagyok kíváncsi, hogy ez a szeretett kedves fog-e hát úgy látom, hogy akármennyire is hatalmasodik el rajta a vágyakozás, akármennyire is szeretné a kettőtök között megélni a tüzet, a szenvedélyt, mert itt szinte beteges vágyakozás van benne, mégis talán erősebb benne a félelem, de mitől fél ennyire ez az ember? Ez a szeretett személy mitől fél? Milyen félelem van itt benne? Istenem, már megint itt van benne ez a bizonytalanság. Hát nem véletlenül mondtam el az előbb ezt a kis hitűséget, meg önbizalomhiányt, tehát itt nagyon erős benne, akkor biztos, hogy bennetek is ott van, csak lehet, hogy másképp nyilvánul meg. Szóval, hogy megint az jön ki, hogy hiába van itt benne ez az elképesztő vágy, állandóan ott van benne a félelem, a kétség, hogy mi van akkor, hogyha te már nem akarsz vele, mi van akkor, hogyha te kerestél magadnak mást, mi van akkor, hogyha neked ez nem elég, amit ő tudna adni, és az ellenségre is kérnék szépen. És már megint az jön ki, hogy ha tietekről van szó, akkor a kapcsolatotok útjában állnak olyan hamis dolgok, vagy hazugságok, félrevezetések, amelyek megakadályozzák, illetve lehetséges, hogy, mint mondtam, van egy réteg, vagy a nézőknek egy részénél van olyan, hogy hármas kapcsolódás, és ott van egy harmadik személy, aki iránt úgy látom, hogy nagyon elkötelezett, vagy az, aki túlzottan elkötelezett, és ő nem engedi meg a számára, vagyis hát ő érzi így, ő nem engedi meg a számára,
hogy ott változtasson. És akkor még a vágyra is kérnék szépen, hogy hát lássuk már meg, hogy mire vágyik. Hát mire vágyna Istenem? Igen. Hát arra vágyik, hogy vele tölthessen szerelmes perceket, órákat. De nem azt látom, hogy ennek sok mindenkinél meg lenne a megvalósulása, sokkal inkább csak a vágyait látom belőle. Ezt, hogy nagyon szeretné, de mint mondtam, nagyon erős benne a kishitűség, nagyon erős benne az, hogy mit nem lehet csinálni, nagyon erős benne minden negatív érzésnek az újra és újra elővétele, és talán emlékeztek még a legelején, amikor kijött, vagy kiraktam az első kérdésre, ott is mondtam már azt, hogy és akkor itt megint ez is olyan, hogy tükröt tart nektek is, tehát valamiben ti is csináltok, vagy ti is hasonlóan viselkedtek, és ezt célszerű javaslom, hogy nézzétek meg magatokban, hogy mi az, amit ti alapból azt mondjátok, hogy ez biztos nem lehet, ez biztos nem teljesül, ahelyett, hogy azon gondolkodnátok, hogy én képes vagyok rá, én tudom, hogy szeret engem a Teremtő, én tudom, hogy az univerzum támogat engem, és megadja számomra mindazt a jót, amit megadhat számomra. És elfogadom, függetlenül attól, és itt ez a lényeg most, felkiáltójel, bármit ad, mert az a jó nekem. És nem biztos, hogy az a jó, amit én akarok, hogy jó, mert az alkudozós, kereskedős, kufáros dolog, amikor azt mondom az imáimban, hogy hát Uram, add meg, hogy ez az ember jöjjön az életembe. Ahelyett, hogy azt mondanám, hogy Uram, add meg, hogy megélhessem azt a legjobbat az életemben, ami csak lehetséges. Ez a különbség. Mert amikor rábízzuk a Teremtőre, hogy adja meg a legjobbat, akkor ő eldönti, hogy mi a legjobb nekünk, és mindegy, hogy mi, biztosan jó lesz. Csak ez rajtunk múlik, hogy elfogadjuk. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, köszönöm, hogyha megnézitek és egyéniben is kértek kirakást, vagy tanácsadást, ahol megbeszéljük ezeket a dolgokat, mindent, amit én érzékelek, amivel érzem a ti esetleges blokkjaitokat, mert az egyéniben mindig ott van az, hogy érzékelem a ti blokkjaitokat, és akkor is, hogyha ez mondjuk kellemetlen, akkor is általában elő szokott jönni. Ha ebben nem akartok részt venni, akkor nyugodtan kérjetek ilyen videót, amiben a ti neveteket és a ti élethelyzeteket érzem többnyire, és a visszajelzések alapján nagyon is érzékelem ezeket, még akkor is, hogyha, mint mondom, kellemetlen dolgokat is tudok mondani, már úgy értem, hogy ti úgy illétek meg, de valójában az nem, az csak éppen most hallanotok kell. De köszönöm szépen, hogyha megosztjátok azt a kommentben, hogy ti hogyan élitek meg, vagy esetleg rájöttetek arra, hogy mi az, ami ellen tiltakoztok, vagy ami például megakadályoz benneteket ebben az elfogadásban, mint ahogy őt is megakadályozza. Szóval a többieknek is, és mindenkinek a tanítására, vagy a okulására nagyon hasznos lenne, és ezt nagyon megköszönöm, hogyha így tesztek. Köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is. Ezekkel tudjátok segíteni azt, hogy minél több emberhez eljusson a videó, mert például tegnap figyeltem meg azt, hogy hiába vagytok feliratkozva sokan, kevesebb, mint a felének küldte ki. 3 vagy 4 órával utána néztem meg, miután fölraktam, vagy hát nyilvánossá lett a videó, és 4 óra elteltével is még kevesebb, mint a felének mutatta meg az algoritmus. Tehát én
azért mondom, hogy így nem szereztek róla tudomást, hogy én teszek ki videókat, hogy nem mutatja meg nektek, már pedig azt látom, hogyha egy like, meg valamilyen reakció van, akkor sokkal inkább szereti ezt az algoritmus, mondjuk nyugodtan számítógép. Tehát a számítógép úgy van beprogramozva, hogyha van rá egy like, egy írás, egy feliratkozás, akkor az azt jelenti, hogy ez a videó érdemes arra, hogy másnak is megmutatjam. Ha nincsen, vagy kevés van, akkor úgy minősíti, hogy ez is mehet a kukába. Szóval körülbelül így van az életben, így működik, és ezt tudjátok segíteni, vagy ahogy jól esik. Minden esetre köszönöm, hogy itt voltatok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!